Honnan jött az ötlet, hogy Kínában kezdjetek gyártani? Miért éppen Kína? Hát egy kicsit vissza kell menjek. A 77 elektronika forgalmának 83%-a az exportban realizálódik. A legnagyobb partnereink az Egyesült Államok és az EU volt, és harmadik volt Kína. Most a kínai kormány egyre inkább a belteljes gazdálkodásra tér át, ez azt jelenti, hogy szívesen veszi azt, hogyha például a kórházakban kínai gyártmányú gépek vannak. Most ez a forgalmunkban meglátszott, esetmérteken, és hát akkor gondolkoztunk, hogy mit csináljunk, és akkor jöttünk rá, hogy ha ugyanezt a gépet Kínába gyártjuk, csak Kína részére, akkor Made in China, tehát ilyen hatalmas előnyük van a piacon, így van. Miben más a kínai ember, a kínai munkavállaló, mint mondjuk a magyar? Hát a munkavállaló, ha szellemi képességre gondolsz, semmiben nem marad el tőlünk. Sokan azért azt gondolják, azért mentünk Kínába, hogy olcsóbb lesz a munkaerő. Most mi Sanghaj környékén vagyunk, minimális a különbség, mondjuk úgy 25% talán, annyival alacsonyabb, ami viszont több, mint nálunk. Addig csinálják, ameddig kell, ez a dokumentáció készítésnél látszott legjobban, este 10-ig csinálták, szombat, vasárnap, zokszó nélkül folytatták a munkát. Tehát akkor mondhatjuk azt, hogy igazából a mentalitásban vagy a hozzáállásban vannak nagyobb különbségek, nem? Mondhatjuk, hogy igen. Mondjuk Kínában annyiban más a helyzet, mint nálunk, hogy szinte a korlátlan utánpótlás áll rendelkezésre, ami hát nálunk nincsen, és valószínűleg tartom ezt a munkamorált, ezt részben ez indokolja. Tudják, hogy ők igenis pótolhatók. Pontosan. Bármilyen szinten. Beszéltünk már az emberekről, elkezdtünk beszélni a gyártásról, de egy kicsit foglaljuk össze, hogy milyen termékeket gyártotok ott. A 77 elektronikának a legnagyobb terméke egy Vizayat laboratórium, automata laboratórium, amit exportáltunk Kínában is. Ez 2 gépből áll, egyik a Vizayat kémiáját méri, a másik pedig az úgynevezett Vizayat ülledéket. Hát ennek a mérése ez már egy mesterséges intelligencia segítségével történik. És ezekkel a gépekkel nekünk tényleg jó piacunk volt Kínába, és most ezt a gépet, amit eddig exportáltunk, változatlan formában gyártjuk a üzemünkben. Kizárólag a kínai piacra. Nyilvánvalóan a kínai piacra gondoltunk elsősorban, hiszen a piac az óriási, azért már több mint 1,5 milliárd ember, Magyarország ugye 10 millió. Nekünk a kapcsolatunk Kínával kb. 20 éves, és akivel eddig dolgoztunk, ő mondta, hogy szerinte ez megéri. Megnéztük, és akkor ennek alapján döntöttünk abba, hogy igen. Egyébként mennyi idő alatt térülhet ez meg? Azért ez egy gigaberuházás. Most fejből ezt a számítást nem tudom neked megmondani. Mi elsősorban arra törekedtünk, hogy jelen legyünk Kínában. Tehát ez volt az elsődleges cél. Na most nyilvánvaló az összes számításokat elvégeztük. Tudjuk azt, hogy nekünk, mint 77 elektronikának, mi ebben az eredmény, és ez abszolút pozitív volt. De most azt mondtad, hogy az az első lépés, hogy ott vagytok Kínában. Így van. Mi a következő lépés? Mi a harmadik, mi a negyedik, mi a jövő? Egyelőre a jelen, amin foglalkozunk, tudnék az, hogy az első 20 gépet azt leszállítottuk, és már a vevőnek. A jövő évre is megvan az a forecast, ami nekünk fontos, és ez egy nagy mennyiség már önmagában, 220 gép. Ez a mi viszonylatunkban is pedig jó kapcsolataink vannak a Roche-sal, Siemens egyebekkel. Ilyen viszonylatban is egy nagyon jelentős szám. Köszönöm szépen az interjút. Én köszönöm.